Tudta, hogy most a törvénysértés Matrixa következik? Jó napot, mit adhatok? egy girosz kérnék, minden mehet bele. Parancsoljon. Köszönöm. Várjunk csak, mi történik? Halas lekvár! Tudta? Hogy kupázik vagy diplomázik? Ez neked forma, kis duci? Tudta? Hogy a nyugdíjas népvándorlás óta 20 forinttal nőtt a csirkefarhát ára? Megy a gozos kanizsára. Tudta? Wild Pikachu appears. Tudta? Hogy rotáció H egyenlő J plusz DD per DT. Tudta? Hogyha leadja a 32-es kérvényt, akkor mosolyognak a portások? Te Morpheus, nincs még több olyan kis pirulád? Az előző adag már elfogyott és teljesen ki vagyok. Parancsolj. Tudta? Hogy Glitch van a Matrixban? Pikachu, mindjárt elkapom! Pika. Ez az! Tudta? Hogy 2016 van? Az előző poéntól agyfasz kaptam. Hallod? Én is. Te, nézd haver 5 óránál azt a csajt. Hű, az igen. Mi az a pupa fejeden? Agyfasz merevedés. Tudta? Persze, bazd meg, te is tudnád, ha kigugliztad volna.